Pál apostolnak Timóteushoz írt második levele. Első rész. Pál, Jézus Krisztusnak apostola, Isten akaratából a Krisztus Jézusban való életnek ígérete szerint Timóteusnak, az én szeretett fiamnak. Kegyelem, irgalmasság, békesség az Atya Istentől és Krisztus Jézustól, a mi Urunktól. Hálát adok az Istennek, akinek szolgálok őseimtől fogva tiszta lelkiismerettel, hogy szüntelen gondolok reád könyörgéseimben éjjel és nappal, kívánván téged látni, megemlékezvén a te könyhullatásaidról, hogy örömmel teljesedjen be. Eszembe jutván a benned levő, képmutatás nélkül való hit, amely lakozott először a te nagyanyádban Loisban és anyádban Eunikában, meg vagyok azonban győződve, hogy benned is. Minek okáért emlékeztetlek téged, hogy gerjeszd fel az Isten kegyelmi ajándékát, amely benned van az én kezeimnek ráttétele által. Mert nem félelemnek szellemét adott nekünk az Isten, hanem erőnek és szeretetnek és józanságnak szellemét. Ne szégyeld hát a mi Urunk bizonyság tételét, se engem, az ő fogját, hanem együtt szenvedj az evangéliumért Istennek hatalma szerint. Aki megtartott minket és hívott szent hívással, nem a mi cselekedeteink szerint, hanem az ő saját végzése és kegyelme szerint, amely adatott nékünk Krisztus Jézusban örök időknek előtte, megjelentetett pedig most, ami megtartónknak Jézus Krisztusnak megjelenése által, aki eltörölte a halált, világosságra hozta pedig az életet és halhatatlanságot az evangélium által, amelyre nézve tétettem én hirtővé és apostollá és pogányok tanítójává. Amiért szenvedem ezeket is, de nem szégyellem. Mert tudom, kinek hittem, és bizonyos vagyok benne, hogy ő az én nála letett kincsemet meg tudja őrizni ama napra. Az egészséges beszédeknek példáját megtartsd, amiket én tőlem hallottál, a Krisztus Jézusban való hitben és szeretetben. A rád bízott drága kincset őrizd meg a bennünk lakozó Szent Szellem által. Azt tudod, hogy elfordultak tőlem az ázsiabeliek mind, kik közül való Figellus és Hermogénes. Az Úr legyen irgalmas az Onezifórusz házanépének, mert gyakorta megvidámított engem, és az én bilincseimet nem szégyellette. Sőt, mikor Rómában voltam, buzgón keresett engem, meg is talált. Az Úr engedje meg neki, hogy találjon irgalmasságot az Úrnál ama napon, és hogy mi nagy szolgálatot tett Efézusban, te jobban tudod. Második rész. Te annak okáért, én fiam, erősödjél meg a Krisztus Jézusban való kegyelemben, és amiket tőlem hallottál sok bizonyság által, azokat bízzad hű emberekre, akik másoknak a tanítására is alkalmasak lesznek. Te azért a munkának terhét hordozzad, mint a Jézus Krisztus jó vitéze. Egy harcos sem elegyedik bele az élet dolgaiba, hogy tessék annak, aki őt harcossá avatta. Ha pedig küzd is valaki, nem koronáztatik meg, ha nem szabályszerűen küzd. Aki munkálkodik, a földművelőnek kell a gyümölcsökben először részesülnie. Értsd meg, amit mondok. Adjon azért az Úr néked belátást mindenekben. Emlékezzél meg, hogy Jézus Krisztus feltámadott a halálból, ki a Dávid magvából való az én evangéliumom szerint, amelyért, mint egy gonosztevő, szenvedek mind a fogságig, de az Istennek beszéde nincs bilincsbe verve. Annak okáért mindent elszenvedek a választottakért, hogy ők is elnyerjék a Krisztus Jézusban való üdvösséget örök dicsőséggel egyben. Igaz beszéd ez, mert ha vele együtt meghaltunk, vele együtt fogunk élni is. Ha tűrünk, vele együtt fogunk uralkodni is. Ha megtagadjuk, ő is megtagad minket. Ha hitetlenkedünk, ő hű marad, ő magát meg nem tagadhatja. Ezekre emlékeztest kérvén kérve őket az Úr színe előtt, hogy ne vitatkozzanak haszontalanul a hallgatóknak romlására.
Igyekezzél, hogy Isten előtt becsületesen megállj, mint oly munkás, aki szégyent nem vall, aki helyesen hasogatja az igazságnak beszédét. A szentségtelen, üres lármákat pedig kerüld, mert mind nagyobb istentelenségre növekednek, és az ő beszédük, mint a rákfekély terjed, közülük való Himenéusz és Filétusz, kik az igazság mellől eltévejedtek azt mondván, hogy a feltámadás már megtörtént, és feldúlják némelyeknek a hitét. Mindazáltal megáll az Istennek erős fundamentuma, melynek pecsétje ez. Ismeri az Úr az övéit, és álljon el a hamisságtól minden, aki Krisztus nevét vallja. Nagyházban pedig nem csak arany és ezüst edények vannak, hanem fából és cserépből valók is, és azok közül némelyek tisztességre, némelyek pedig gyalázatra valók. Ha tehát valaki magát ezektől tisztán tartja, tisztességre való edény lesz, megszentelt és hasznos a gazdának, minden jó cselekedetre alkalmas. Az ifjúkori kívánságokat pedig kerüld, hanem kövessed az igazságot, a hitet, a szeretetet, a békességet azokkal egyetembe, akik segítségül hívják az Urat tiszta szívből. A botor és gyermekes vitatkozásokat pedig kerüld, tudván, hogy azok háborúságot szülnek. Az Úr szolgájának pedig nem kell torzsalkodnia, hanem legyen mindenkihez nyájas, tanításra alkalmas, türelmes. Aki szelíden fenyíti az ellenszegülőket, ha talán adna nékik az Isten megtérést az igazság megismerésére, és felócsúdnának az ördög tőréből, foglyukká tétetvén az Úr szolgája által az Isten akaratára. 3. rész. Azt pedig tudd meg, hogy az utolsó napokban nehéz idők állnak be. Mert lesznek az emberek magukat szeretők, pénzsóvárgók, kérkedők, kevélyek, káromkodók, szüleik iránt engedetlenek, háládatlanok, tisztátalanok, szeretet nélkül valók, kérlelhetetlenek, rágalmazók, mértéktelenek, kegyetlenek, a jónak nem kedvelői, árulók, vakmerők, felfuvalkodottak, inkább a gyönyörnek, mint Istennek szeretői. Kiknél megvan a kegyességnek látszata, de megtagadják annak erejét. És ezeket kerüld, mert ezek közül valók azok, akik betolakodnak a házakba, és foglyul ejtik a bűnökkel megterhelt és sokféle kívánságoktól űzött asszonykákat, kik mindenkor tanulnak, de az igazság megismerésére soha el nem juthatnak. Miképpen pedig Jannes és Jambres ellene állottak Mózesnek, aképpen ezek is ellene állanak az igazságnak, megromlott elméjű, a hitre nézve nem becsületes emberek. De többre nem mennek, mert esztelenségük nyilvánvaló lesz mindenek előtt, amiképpen Amazoké is az lett. Te pedig követted az én tanításomat, életmódomat, szándékomat, hitemet, hosszú tűrésemet, szeretetemet, türelmemet, üldöztetéseimet, szenvedéseimet, amelyek rajtam estek Antiókiában, Ikóniumban, Lisztrában, minémi üldöztetéseket szenvedtem. De mindezekből megszabadított engem az Úr. De mindazok is, akik kegyesen akarnak élni Krisztus Jézusban, üldöztetni fognak. A gonosz emberek pedig és az ámítók nevekednek a rosszaságban, eltévejítvén és eltévejedvén. De te maradj meg azokban, amiket tanultál, és amik rád bizattak, tudván, kitől tanultad. És hogy gyermekségettől fogva tudod a szent írásokat, amelyek téged bölcsé tehetnek az üdvösségre a Krisztus Jézusban való hit által. A teljes írás Istentől ihletett, és hasznos a tanításra, a feddésre, a megjobbításra, az igazságban való nevelésre, hogy tökéletes legyen az Isten embere, minden jó cselekedetre felkészített. 4. rész. Kérlek azért az Isten és Krisztus Jézus színe előtt, aki ítélni fog élőket és holtakat az ő eljövetelekor és az ő országában, hirdesd az igét,
Állj elő vele alkalmatos, alkalmatlan időben, incs, fedj, buzdíts, teljes béketűréssel és tanítással. Mert lesz idő, amikor az egészséges tudományt el nem szenvedik, hanem a saját kívánságaik szerint gyűjtenek maguknak tanítókat, mert viszket a fülük. És az igazságtól elfordítják az ő fülüket, de a mesékhez odafordulnak. De te józan légy mindenekben. Szenvedj, az evangélista munkáját cselekedd, szolgálatodat teljesen betöltsd. Mert én immár megáldoztatom, és az én elköltözésem ideje beállott. A ma nemes harcot megharcoltam, futásomat elvégeztem, a hitet megtartottam. Végezetre eltétetett nekem az igazság koronája, melyet megáld nékem az Úr ama napon az igaz bíró. Nem csak nekem pedig, hanem mindazoknak is, akik vágyva várják az ő megjelenését. Igyekezzél hozzám jönni hamar, mert Démás engem elhagyott a jelen való világhoz ragaszkodván, és elment Tesszalonikába, Crescens Galláciába, Titus Dalmáciába. Egyedül Lukács van velem. Márkust magadhoz vévén hozd magaddal, mert nekem alkalmas a szolgálatra. Tikikuszt pedig Efézusba küldöttem. A felső ruhámat, melyet Troázban Kárpusznál hagytam jöttödben, hozd el, a könyveket is, kiváltképpen a hártyákat. Az ércmíves Sándor sok bajt szerzett nekem, fizessen meg az Úr neki cselekedetei szerint. Tőle te is őrizkedjél, mert szerfelett ellenállott a mi beszédeinknek. Első védekezésem alkalmával senki sem volt mellettem, sőt mindnyájan elhagytak, ne számítassék be nekik. De az Úr mellettem állott és megerősített engem, hogy teljesen bevégezzem az ige hirdetést, és hallják meg azt az összes pogányok, és megszabadultam az oroszlán szájából. És megszabadít engem az Úr minden gonosz cselekedettől, és megtart az ő mennyei országára, akinek dicsőség örökkön örökké. Ámen. Köszöntsed Priszkát és Akvillát és az Onezifórus házanépét. Erasztus Korintusban maradt, Trofimus pedig Milétumban hagytam betegen. Igyekezzél tél előtt eljönni, köszönt téged Eubulus és Pudens és Linus és Klaudia és mind az atyafiak. Az Úr Jézus Krisztus a te lelkeddel. Kegyelem veletek. Ámen.